kezdeni, hogy akkor először tanárt akkor elkoronizálok, és akkor... Ki kell találni? Igen, egész konkrétan ki kell találni. Kezdem az első. Megvárom a csendes kiaszállást. Tessék mondani. Jó, köszönöm szépen, foglaljatok a helyet. És mint már itt említettem, az imént meg szeretnék hallgatni egy felelőt csokonai életéből, és hát mondjuk legyen az, legyen az Margasban. Nem készült. Jó, hát akkor nem vitatkozunk, akkor nem kell mit vitatkozni, hát akkor egyes. Jó, akkor hogy már említettem, akkor folytatnánk a csokonai életpálya. Ádámú, ezt én nem tudom elfogadni. Hát ezt, ne haragudj, hogy ezt mondod a tudóság. Ádámom, nem. Jó legyen ezt, és különbözően megzavarják a gondolatmenetet, jó, és akkor így nem lehet tanítani. Mindig valaki késik, és folyamatosan megzavarják a gondolatmenetet. Gyerekek, ezt nem, jó? Orra még rendben van. Jó, megvárom a csinálni, kiázállást. Jó, tessék szívesen kimenni. Na, van, így ki van. Hogyne? Én tudás találni. Én elnéztem a rólad. Én is. Ja, te már van. Ez a baj.